Gyerekek, én Isti vagyok, és elérkeztünk egy citromkihíváshoz, mert megfogadtuk Erdei Krisztiánnal, hogy... Te nem Isti vagy, te Ricsi vagy! Hogyha lesz egy... Jenő. Jenő, igen. Hogyha lesz 70 megtekintés a vlogomon, akkor citromkihívás, és akkor meg... Ja, és meg lett. Igen. Jenő, menjél ki innen, jó? Igen, ott egy kicsit... Segít. Itt a citrom. Citrom. Elvágtuk előre. És nem tettünk bele egy cukrot, nem. Cukor nincsen. Kóstoljuk meg, milyen. Igen, ezt iszok, ezt szomorú vagyok. Szívi! Én is iszok. És Frízi. Hogy együk fel, hogy... Muszáj. Úgy lát. De nem muszáj. De muszáj. Az nem csíp. Az nem csíp. Jaj, Nem szabad inni. Olyan gyengék. Nem szabad inni te. Csíp. Anyám, anyám. Én kibírom, Ricsi nélkül is. Menj az anyádba, a tás... Nem szabad inni vizet. Ládd ide! Hol viszed el? Ne lopjad. Egészség. Ho. Hát, még csak ennyit tettem. Ennyit tettem, látjátok? És nagyon jó vagyok, már nem bírom. Ez jó. Finom, Ricsi. Bla. A gyerekik. Krisz, finom? Nagyon. Szerintem jó. Nem is szavagyú. Szavagyú. Nem savanyú, nem szavagyú. Ezt így eszembe. Neki ez nagyon finom. Hol van már ez a kamera adni? Amúgy finom, de... Citrom. Húj! Csípja torkomat. Hátul is jöhetnek amúgy. Most elő vagy hátul, hogy mondjanak. Jó van, Zolika. Másik fel kezd már savanyodni. Gyerekek, Nem tudom. Nem, jó illatot. nem már nem látszik a pofád. Valahogy így leterem. Letakarítottam. Én még nem, de nekem szerintem jobb. Ezt kiettem ennek a felét. Úgy most kezdem a Tessék, másik adom felét. nektek. Kéritek. Kell a másik fele? Jó, van egy. Hú, ez... Gyerekek, kell hányok. Soha Ez fel lesz a Zsír a csatornáján. Adja nekem is egy kicsit. És fel lesz az én csatornámon is lehet, de nem biztos. Hé, adja nekem is egy felet. Ah, Hé, felet kell adja nekem gyerekek, is. ide, nektek adom. Felet, hé, Ricsi. Oda lédobtam valahova. Ide sem van. Ricsi, adja még egy kicsit nekem is. De ez minél rosszabb lesz, hogy Isti iszunk akkor. vizet. Ne így vizet, mert rosszabb lesz. És te adja nekem is már citromot. Nem lesz rosszabb a lópikula. Ott mi van? Ott nem áll. Amúgy mindjárt fogunk csinálni füstbombát. És ti nem fogjátok látni, nem videózunk akkor. Igen, Mert ez itt fotóban olyan jó ének, olyan jó hangod van enni. Nem, menj. azt is lehet levideózunk, hogy mikor csináljuk a füstbombát. Ja, van már. Benne lesz a kérdés felel videóba. Úgy lesz kérdés felel videó is. Igaz, Ücsi? Lesz kérdés felel videó is. Én mindent megettem. De savanyú emberek. Nem ettem még. A gyerekek, ez Megettük. savanyúval pusztulunk meg. Aztán lehet még eszünk. Nem eszünk többet. Na jó, gyerekek, ennek a videónak vége. Igen. Ha tetszett ez a videó,
iratkozzatok fel rám és Kriszre is, és Nyomatok egy lájkot. Azt a Igen. kezdjük, azt a tén. Szevasztok. sziasztok!